tárlatvezetés látássérültek számára az Illa, a modern állatfotózás születése és Szabó Dezső jelentés című kiállításán. Az Addon és a Magyar Fotográfusok Háza, mai Manóház együttműködésében 2025. március 13-án, csütörtökön 19 órától. Az első fekete-fehér kép hátterében nagyváros felhőkarcolói tűnnek fel. Az előtérben egy ablakpárkányon két kis állat ül egymással szemben. A jobb oldalon kis fekete cica kuporog, nyakát kissé behúzza, testtartása megszeppenségről árulkodik. Vele szemben nálánál kisebb mókuska üldögél. A kisállat mellső mancsait fehér szőrös pocakján összefogja, kissé felemelt fejkíváncsiságról, érdeklődésről tanúskodik. A második képen egy csapat tacskó közeli képet árul elénk. A műtermi fotón egységes, világos háttér előtt áll a 4 kiskutya. A fekete-fehér fotó barnás árnyalata miatt csak érzékelni lehet szőrük eltérő színét. Mind a 4 állat figyelmesen néz egy a kamerához közeli pontot, szemükben talán műtermi lámpa fénye tükröződik. Bundájuk csillogó, rövid szőrük alatt kirajzolódnak az izmok. Mindegyik kutya mozdulatlanul áll egy helyben, egyedül a bal szélső, sötétebb állat emeli fel a bal mellső lábát, fülei kissé megemelkednek. Mind a 4 kutya pofáján más és más arckifejezés uralkodik. Van közöttük érdeklődő, de félénk és bizonytalan arckifejezést is felfedezhetünk rajtuk. A harmadik fotó maga a dinamika. A fekete-fehér kép kissé elmosódva egy felénk rohanó elefántot örökít meg. Az óriási állat háta mögött a szavanna füves, bokros tája rajzolódik ki, a kép tetején egy ritkás lombú faág nyújtózik be. Az éles fények hatására még inkább érzékelhetővé válnak az elefánt vastag bőrének ráncai. A felséges élőlény magasra emeli füleit, vakítóan fehér agyarai tiszteletet parancsolnak. Az egyenesen felénk rohanó állat oszlopszerű lábai felverik a szavanna porát. Programismertető. Március 13-ai tárlatvezetésünk során a mai Manóház legújabb kiállításaival ismerkedhetnek meg az érdeklődők audionarráció segítségével. A program nyitott a látó érdeklődők számára is, akik szemmaszk és segítő kíséretében vehetnek részt. A programon való részvétel látássérültek és egy fő kísérőjük számára ingyenes, de regisztrációköteles, az addonbudapest@gmail.com címre küldött e-maillel. Maximális létszám 25 fő.